Isten mindnyájatokat. Isten áldjon Mara, jó légy. Isten vele. Édesapám! Látsz te engem soha többé. Isten áldja, Elizabeth. Nagy! Védd meg az asszonyokat! Isten veletek! Látod, hogy néhány nap óta nem vidám az arca. Soha még ennyit nem beszélt. De már nem nevet. És ez úgy fáj nekem. Talán azért, mert Zsák most nincs itt. Meg, hogy apátok is elment. Elmondtam neki? Elmondtam neki az egészet, de hogy ezúttal ne legyen ostoba. Ne hagyja, hogy kibánjanak vele. Apád akarata ellenére ne bontsa fel a jegyességét. Ezt is hozzátettem. Mit felelt, Violen? Nevetni kezdett, én meg sírni kezdtem. Ez nem az én kislányom nevetése volt. Jaj, mennyi baj van a gyerekekkel. Nagyon bánt, hogy megtettem. Azt hiszem, Zsák van itt. Gyere, gyere, menjünk, anyám, gyere! Zsák? Zsák? Azt mondta Violen, hogy itt várjon meg. Mara! Adj Isten, Mara! Nagy uram! Fogadja szolgálója hódolatát! Mit komédiázol? Nem tartozom-e hódolatta? Nem kegyelmede itt a ház parancsolója, aki csak Isten hűbérese, akár csak a francia király. Gúnyolod csak! De mégis az vagyok, kedves húgom. Én nem vagyok a kedves húga. Szolgálója vagyok, mert így dukál. Jövevény vagy, szolgaföld fia. Én nem vagyok a kedves húgod. Te nem a mi vérünkből való vagy. Violen férje vagyok. Még nem. De holnap az leszek. Ki tudja. Akkor ugye elmondhatom. Mit? Már régóta rosszul alszom. Valami zajt hallottam a házból, hát lejöttem. Még hajnal sem volt. Kinéztem a konyhaablakon. Nem kéne elmondom. A tulajdon szememmel láttam őket. Kiket? Ami Violenünket. Azzal a Pierre de Craonnal. Na is. Megcsókolta őt ittni. Közel a szájához. Leprást, nem igaz. Lehetséges, rosszul láttam. Azt látom, hogy más nem szív lesz. Én nem szívlelek téged, Jack. De jogod van arra, hogy mindent tudj. Legyen minden tiszta és világos itt Mont-Saint-Vierge-ben. Tudom, hogy ő csak az enyém. Igen. Mennyire biztos vagy a birtokodban? Pedig csak az a miénk, amit mit csináltunk, vettünk vagy szereztünk. Mara! De azért tetszel nekem. Voltak éppen kedvelek is. Mint mindent, ugye, ami ide tartozik. Nem én vagyok a hibás, hogy elveszem a vagyonod. Alig tudod visszafogni a nevetést. Erről ködjél. Neves! Ismerem az arcodat. Arra szól, mert nem tudsz megsérteni!
De én akkor is Monsanvies gazdája, és mi jól nem férje leszek, az leszek. Ha parasztmódra azt hiszed, hogy itt minden a tiéd, itt majd megtanítják neked az ellenkezőjét. Mert Monsanvies az istené, és Monsanvies ura az Isten szolgálója, akinek nincsen saját birtoka. Erre tanítja itt az apa a fiút. Szívd magadba urad szellemét. Paraszt! Viola! Jacques. Milyen szép vagy, Viola. Isten hozott, Jacques. Milyen soká maradtál távol. Brémben voltam édesanyámnál. Mindent eladtam, elintéztem, hogy csak tiéd és Monsanviesé lehessek. Mi ez a gyönyörű ruha? Érted vettem fel. Ez a Monsanviesé apácák öltözéke. A Combernoni nők csak kétszer vehetik fel ezt a ruhát. Először eljegyzésük napján, másodszor halálukon. Hát igaz ez, Viola. Eljött az eljegyzésük napja. Jacques. Még nem késő, még nem vagyunk házasak. Ha csak apám miatt akarsz elvenni, még van időd, hogy visszavond a szavad. Csak szólj, nyugodtan szólj, én nem fogok haragudni, mert ígéret még nincs kettőnk között. És én nem tudom, hogy kellek-e még neked. Milyen szép vagy, Jól, és milyen szép a világ, ahol te az enyém leszel. A tiéd leszek. Csak ugyanaz enyém leszel? Ó, Istenem, ha mindig minden ilyen maradna. Mondd, hogy mindig ilyen maradsz. Örökre. Én benne kikérem, hogy... Ne szólj! Én nem kérek semmit. Isten hozottság. Milyen szép ez a pillanat. Én nem kívánom a másikat. Holnap az egész világ szemmel láttára! Mondd még, hogy szép vagyok. Szép vagy, Viola. Legszebb az asszonyok között, és a többiekre rá se nézek. Rá se nézek, Viola. És hogy csak engem szeretsz, mint ahogy férj szereti az asszonyát, aki neki adta magát. Csak téged, Viola. Aki neki adta magát. Teljes szívéből. Jacques, higgy nekem. És te, Viola, te hiszel nekem? Én hiszek neked. Én bízom benned. Hol a gyűrű? Mindjárt elmondom. Én egy gyűrűnél több vagyok, igaz, Zsák? Több, Jóan. Zsák. Neked kell gondomat viselned. Istennek és apámnak akarata ez. De vajon meg tudsz-e majd óvni, megvédeni? Igen, apád elment, és nekem sincs senki, aki megmondja, hogy mi a jó, mi a rossz. De te majd segítesz, szerelmem. Tudd meg, hogy mit teszel, amikor elveszel feleségül. A házasságunknál nem ember a tanú, hanem az Úr, a mindenható, seregeknek Istene. És nem is a júniusi nap ragyog be minket, hanem az ő arcának fényesége. Viola? Viola? Ismerd meg a hozományt, ami nem olyan, mint más asszonyi. A lelkem nem elég. Vedd el, még itt vagyok. Miért akarod megszerezni, ami csak Istené? Isten keze nehezedik rá.
és te nem tudsz megvédeni? Ozsák, mi nem leszünk fér és feleség ezen a világon soha! Miket beszélsz, Viola? Azt hiszem, tréfálsz vele, mert egyszerű, faragatlan ember vagyok. De most látom a ruhát. A ruhád megijesz, Viola. Könyörgök. Én csak ember vagyok, szárnyak nélkül. Szép az ég, és szép, és Istenhez méltó a férfiúi, a hitvesi szív is. Ne kínozz azzal, hogy elfordított tőlem földi arcodat. Vagyok, amilyen vagyok. Nincs rajtam fény, nincs rajtam szépség. De szeretlek. Zsák, aki egy asszonyt vett feleség, egy testben egy lélek lesz vele. Semmi sem választja el őket többé. Tudom, Viola. Jó, legyen. Mondd még egyszer, hogy szeretsz. Szeretlek, Viola. Ismert meg a testet, amelyet annyira szerettél. Jöjj közelebb, Zsák. Jöjj még közelebb. Egészen ide, közel hozzá. Mi ez a seb, Viola? Nem tévedsz, Zsák. Ez az a betegség, Viola? Igen. Szóval mégis igaz. Szörnyetek! Tervben is lélekben kiáltozott! Nem kívánsz többé feleségül venni, Zsák! Megonyolod, gyerünk, de ördöglány! Ilyen a lilium, amelyet kiválasztottam magamnak. Ilyen a férfi, aki apám helyén van. Ilyen az angyal, akit az Isten küldött hozzá. Megszegtem talán ígéretem. Távozz tőlem. Elég messze vagyok tőled, Zsák. Attól a gyalázatos palértól. Bezzél nem voltál. Kitől? Tear the Crown-tól, akit szájom csókoltál. És ki mondta ezt neked? Mere! Saját szemével látta. Elmondta, kötelessége volt. Megtörtént. Valóban megcsókoltam. Igen. Megcsókoltad. Mara mindig valót beszél. Hát ennyire kellett a kározat. Mondj valamit, és én elhiszem. Mondd, hogy nem igaz. Isten, kérlek, segíts nekem. Mondj valamit, és én elhiszem. Viola. Én nem tudok egy pillanat alatt feketévé válni, Zsák! De pár hónap múlva nem fogsz rám ismerni többé. Nem, ez nem lesz az. Mit fog csinálni szerencsére? Leveszem ezt a ruhát. Engedelmeskedem a törvénynek. Elmegyek. Hová? Leprások közé! Mikor? Ma. Még ma este. Helyes, a botrányt el kell kerülni. Vigyve a másik ruhát, öltözz át, mint hogyha útra indulnál. Botrányt el kell kerülni!
tettél, Zsák? Semmi. Violán elhagy bennünket. Ugyan? Elmegy. Mi történt, Krisztus? Semmi. Pár perce érkeztem édesanyámtól Brémből. Na is? Édesanyám öreg, beteg, azt mondta, látni akarja mennyit, megáldani mielőtt meghal. És nem tudja megvárni a házasságkötést? Nem tudja, beteg. Violán őszig édesanyámnál marad. Így határoztunk. Igaz, Violán? Te is? Így akarod? Én is. Még ma elmész? Még ma. Majd én elkísérem. Úgy is sürget az idő, itt a kaszálás az aratás. Túl sokáig maradtam, úgyis te. Jól, ne menj el, tőlünk te is. Hagyj, anyám. Nem sokáig maradok el, anya. Megígéred? Mire tesz, ez összeünk lesz. És soha többé nem hagy elmenni. Miért engedett, hogy elmenjen? Azt hiszi, hogy nekem nem fáj. Anyám, okos dolog, amit teszek. Ne légy szomorú, anya. Mit számít ez a néhány nap, amit várni kell? Én nem bízhatom a szeretetedbe. Marad szeretetében. És a Zsáknak, vőlegényemnek a szívében. Szép vagyok, fiatal vagyok, és mindenki szeretett. Így van? Zsák, nem látszol valami boldognak. Fel a fejjel, csak néhány hónapig tart az elválásotok. Jaj, nővérem, te is szomorú vagy. Mosolyogj azzal az édes kis száddal. Emeld fel azt a két szép szemed, amit apánk annyira szeretett. Nézd, Zsák! Nézd, milyen szép a feleséged, amikor mosolyog. Szeresd őt, te rossz ember! Mondd neki, hogy legyen bátor, erős! Bátorság, Violán. Nem veszítjük el egymást. Te nem veszítesz el engem soha. Furcsán beszélsz, Zsák. Mindketten olyan mások vagytok, és ez nem tetszik nekem. Én semmi furcsát nem érzek, anyám. Violán, ha a múltkor tudod, fájdalmat okoztam neked, felejtsd el, amit mondtam, gyermekem. Nem, anyám, te nem okoztál nekem fájdalmat. Akkor hadd csókoljam. Nem! Nem! Tessék? Nem, anyám. Félsz az érintésünktől? Miért bánsz úgy velünk, mintha bélfoklosok volnánk? Fogadalmat tettem. Fogadalmat? Hogy senki sem ér hozzá! Amíg vissza nem térsz? Hagyd! Nem látod, hogy szenved? Hagyjatok magunkra! Én szültelek a világra. Én csak azt tanácsoltam, hogy mensd meg a húgodat. Hagyni kellett volna talán, hogy elvesszen. Ezt hittem akkor a legjobbnak. Ne haragudj rám, Violán. Isten legyen veled. Nem látod meg többé öreg arcomat. És most a Szentlélek veled lesz. Ő lesz a jutalmad. Nem akarod, hogy megcsókoljalak, de legalább megállhatlak. Édes. Édes Violán. Igen. Anyám. Igen. Imádkozzál értünk! Mindenemet neked hagyom már. Nem érintett.
Ki van itt? Ki nem félt egy leprásnak nyomába szegődni? Violina, én vagyok. Anya! Te vagy! Én vagyok, Violina. A te hangod, és mégis már. Violina, én vagyok. Mára. A kukod. Isten hozott, kedves rókod. Milyen jó, hogy eljöttél. Te nem félsz tőle. Én a világon semmitől se félek. Mennyire hasonlít a hangod anyánk hangjához? Édesanyád nem él már. Még abban a hónapban meghalt, hogy te elmentél. Édesanyánk. Nyugodjék békében. Apánk se jött vissza még. És ti ketten. Meg vagyunk. Persze. Nem is lehet ez másképp. Ha látnád, mit csináltunk, meg se ismernéd Convernont. Lebontjuk az öreg falakat. És boldogok vagytok együtt most. Igen, igen, boldogok vagyunk. Jacques szeret, és én is szeretem őt. Áldjon meg titeket az Úr. Violin. Violin. Nem látod, mit tartok a karomban? Nem látok, Mara. Vak vagy? Hogy tudsz itt így élni? Hallok. Mit hallasz? Hogy a dolgok itt élnek velem együtt. És engem is hallasz, Violin. Hugo. Engem is hallasz, Violin. Mit akarsz tőlem, kedves Hugo? Dicsérni Istent veled, aki poklossá tett téged. Ezért jöttél, hogy együtt imádkozunk szent estén. Dicsérjük hátut együtt, Mara. Dicsőség legyen az Atyán, a Fiúnak és a Szent Léleknek. Miképpen kezdetben, most és mindörökké. Amen. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod. Könnyű szentnek lenni így, ha a lepra hozzá segít. Nem tudom. Nem vagyok szent. Isten felé kell fordulni, ugye? Akinek már nincs mit keresnie a földön. Ő nem hagy cserben soha. Ki tudja, mondd, Violin! Az élet cserben hagy, de nem a halál, amely körülvesz minket. Olyan biztos vagy az üdvösségedben? Olyan biztos vagyok Isten jóságában, aki mindenről gondoskodik. Látni rajtad a jóság zálogát. Hiszek Istenben, aki kiszabta a részem. Mit tudsz te róla, hisz láthatatlan, és semmi sem mutatja meg! Nem láthatatlanabb számomra, mint a földi dolgok van. Persze, persze, veled van, kicsingalom! Persze, szeretem! Vele vagy, igen, szeretem! Nagy az ő szeretete látszik! Kegyetlenül megbüntetett! Csak úgy, ahogy megérdemeltem. Jacques bűnösnek tart téged. Vald be, hogy nem szereted őt! Nem szerettem őt, Mara. Én nem álltam volna félre hűtlenül. Talán én hagytam el őt. De én meghaltam volna. És én élő vagyok. Most boldog vagyok vele. Áldjon meg titeket az Úr. Gyermeket szültem neki. Egy drága kislányt. Áldjon meg titeket az Úr. Nagyon mi örömünk. De a tiéd Istenben még nagyobb. Az Urat ismert téged? Melyik férfi ismer egy asszonyt? Boldog az az asszony, aki szíven mélyig megismerhető, aki egészen átadhatja magát Urának. Mint abból, amit én adhatom volna neki, mit csinált volna Jacques? A szerelmedet te valaki másnak adtad át! A szerelem alkotta a fájdalmat, és a fájdalom a szerelmet. A fa, amelyet meggyújtanak, nem csak hamut ad, hanem lángot is. Mire jó ez a vaktűz, amely másnak nem ad sem fényt, sem meleget? Leves szememre a fényt, amelyet próbára tett engem az Úr. Ha te csak egy éjszakát töltenél az én bőrömben, ne mondanád, hogy ennek a tűznek nincs melege. Mert nagy a szenvedés hatalma. Ha épp oly önként
vállaljuk, mint a bűnt, Mara. Violán, ha él még benned valami, abból, ami a nővérem volt, ha él még ebben a beteg testben, gondolj arra, hogy együtt voltunk gyerekek, Violán. Violán, könyörülj rajta. Én olyan szerencsétlen vagyok, az én fájdalmam nagyobb, mint a tiéd. Ezt mondod, kedves húgó, hogy nagyobb. Jolán, a gyermekem, a szegény kis test, de most a tiéd, neked adom. Meghalt már! Né, el akartak ragadni tőlem, de én nem engedtem, hogy elmegyik. Elfutottam vele, de most a tiéd, neked adom. Mit csináljak vele? Miért ez? Mondom, hogy meghalt. A lelke Istenben én. De nekem meghalt! Nem, nem fogsz félrevezetni apát a szavaiddal. Nem hagyom magam megbékíteni. Tudod tenni az ketté hasadni, és világra szűrni ezt a vinyogok is valamit. És a bába azt mondta, nem lesz több gyermekem, de ha száz is volna az én kis, amely nem csak egyetlen. Húgatom meg magam, nem nyugszom bele semmibe, Violán olyan édes ezek a kis babák, és úgy fáj ez a kis kegyetlen száj, amikor belém marad. Tudod-e, mi az, ha egy lélek elkárhozik? Tudod-e, mi lakik a szívben, ha az ember szánt szándékkal káromol? Mikor idefutottam, egy ördög énekelt bennem egy dalocskát, akarod hallani? Ne beszélj ezt, szörnyűséget! Add vissza a gyermekem, akit neked adtam! Te csak egy holttestet adtál neked! És te meg add vissza én